Manófalni Manó, a madári esztő barátja, szép napon födél nélkül maradt, de szerencsére talált a mezőn egy jókora sütőtököt, aminek a belét már a falja kiválták. Csinosan berendezte, dundi szalmazsákot készített magának, szépen rendet rakott, és a karosszékében lámpagyújtás után olvasgatott. Hát egyszer csak valami csáncsogást hallott odakintről. Néz körbe, mi lehet az? Hát mikor kinéz, látja, hogy egy induli kis malac rágja a tökházikot. Ti is kitaláltátok már, ki lehet ez a kis malac vajon? Hát a pazsola bizony. Hát ha figyeltek a történetre, akkor hallhatjátok és megláthatjátok, hogy ez az induli-pinduli kis haszontalan mazsola megint micsoda kalandokba keveredik. De azért szeretni való kis jószág, ugye? Fogadjátok szeretettel, akkor a mesélünk. De finom kövér, kukacot, turtán, túrjánék, légy szíves. Gyere, Margó bácsi, bizony, de finom. Szervusz, Manócska. Szervusz, hát aranyat ér ez a kis malac. Hát főle, jó helyen turkál. Most éppen jó helyen, mert itt szeretnék borsót ültetni, ezért meg is jutalmazom érte. Őztem neki ebédre jó finom barátfülét. Manócska, barátfülét! Azt nagyon-nagyon szeretem, Manócska! És Manócska, ha már ilyen ügyes voltam, megengedett, hogy fölöttével elmenjek délután moziba? Meg szeretnénk nézni a Világjáró Vaddisznó című filmet! Hát ezt ki nem hagyhatod, de ilyen üres gyomorral ne induljunk, na? Gyere előtte, ebédelj meg! Jaj, csúd össze a szádat, mazsola, hát folyik ki belőle a lekvár. Töröld meg, légy szíves. El is indulok, Manócska, majd sietünk haza. Érezzétek jól magatokat. Szervusz, Manó. Jaj, végre egyedül vagyok itthon. Elővehetem a kedvenc újságomat, a Csőr folyóiratot, és nyugodtan ki is olvashatom. Vakondok aluljárók építése igazán nehezen halad a folyamatos esőzések miatt. Szegény vakondok, mester. Na nézzünk egy másik hirdetést. Nemzetközi pókháló kiállítás, de igazán én is elmennék. Jaj. Ki az? Árkád, szervusz, Manó barátom. Szervusz, varjú komám. Képzel, éppen egyedül voltam itthon, olvasgattam az újságomat, de szerintem nyugodtan le is ülhetünk sakkozni. Jaj, de jó. Hát a mazsola merre van? Mazsola elment moziba Fülöpkével. Jaj, de jó. Kár. Legalább nem zavar minket az a rakoncátlan kis malac a játékban. Na, gyere, varjuk, komám. Játszunk el. Ülj le. Lépjél. Lépe. Eljött, Manócska. Néna. Hogy hallom már, jön is? Igen, valamit hallok. Vadmalacka vagyok, ősedőben túrok. Vadmalacka vagyok, ősedőben túrok. Nincsen semmi dolgom, vadmalacka vagyok. Mazsola, hát mi csináltál? Nézd meg, milyen rendetlen lett a lakás. És nem látod, hogy ki van itt? Látom. És a köszönés hol marad? És az ajtót kicsukja be? Majd a húzat! Kár! Húzd be azonnal! Kár!
hogy miért neveletlen ez a mai fiatalság, Gárgár. Na, akkor most mi van? Legfeljebb bejön egy kis friss levegő, körben is a világjáró vadbalat sem házban lakott. Aj. Micsoda? Bizonyám, és én most itt fúrok is egy alakutat magamnak. Én vagyok a leges-leges, legvadabb világjáró vadbalat. Oj. Na, micsoda, ha te vaddisznó vagy, én itt nem tűrök a lakásban vaddisznót, akkor fel is út, meg le is út. Mi? Az erdőben van a vaddisznóknak a helyük. Kár, így igaz, szívemből szóltál, Manó barátom, hát mazsola. Te nem tudtad, hogy a vaddisznóknak erdőben a helyük? Ó, de hát ha én vagyok a leges-leges-leges legvadabb vaddisznó, a vaddisznó vaddisznója vagyok, és ha úgy van, akkor el is megyek az erdőbe, és majd túrok magamnak. Turkálok kedvembe, ahol csak szeretnék, és nem szólnak rám folyton, hogy itt ne turkálj, meg ott ne turkálj. El is indulok. Várjál, mazsola, az én adok neked egy kis útravalót. Tessék. Koricát. Manócska, barátfülét adjál. Barátfülét? Barátfülét? De hiszen a barátfülét csak a szelíd malackák eszik, mazsola, a vadmalacok. Azok gyökerek túrnak az erdőben. Hát jó, majd akkor túrok magamnak, semmi baj. De a párnám, a párnám, Manucska, azt azért elviszem magammal. Kis párnádat? Minek neked? Hisz a vadmalacok tán fehérágyban alszanak? Nem, mazsola. A vaddisznók barlangot is túrnak maguknak, és képzeld, oda fészkelik be magukat. Hát jó, akkor majd barlangot is túrok magamnak, mert hogy nem kell engem félteni, akkor majd megyek, és tudjátok mit, visszasájövök azt a hétlövetű kukoricacsövét! Vadmalacka vagyok! Szia, mazsola! Hát te hova vettek? Azt hittem már rég otthon vacsorázom! Hát mondtam Manocskának, hogy most már egy vaddisznó szeretnék lenni, de ő meg nem tűr meg vaddisznót a házban. Így aztán elindulok az erdőbe, és majd ott túrok magamnak gyökeret. Az lesz a vacsorán. A vacsorán? Hát a barátfüle elfogyott otthon. Barátfüle? Úgy tudom, hogy nem. De ne félj, Csanda. Megyek, túrok magamnak barlangot, meg gyökeret vacsorára. Pedig, ami megmaradt délben barátfüle, az még neked jár, mert azt te hagytad meg. Hát az lehet, de hát úgy döntöttem, vaddisznoskodok, amerre csak járok. Ne félts engem, fülöpkém! Na, szervusz! Szervusz! Mondatra vagyok, kölösszerdől betúrok. Még mindig esik magocska, hallod? Esik! Pedig már ideje volna haza repülni, már úgy érzem, hogy egy kicsit elmosottam, Kárkár. Én pedig úgy féltem a mazsolánkat ebben a nagy esőben. Mi lesz vele? Hogy talál haza a moziból? Bizony. Mondd, hallod? Mi lehet az gyere, zaj? Nézzük meg! Nézzük! Ó, hát ez csak a mi mazsolánk. De mi történt veled, gyermekem? Kupasár lettem. Oj. Kupasaras vagyok. És mit? Beszolgálhatok? Hát tudod, Manucska, találkoztam útközben fülöpkével, és ő azt mondta nekem, hogy a barátfüle, tudod, ami délről megmaradt, hogy az nekem jár. Azért jöttem, hogy akkor azt most mégis megeszem. A barát fülei? Hát, hogyha Fülöpke mondta, na várj egy kicsit, kiszedem neked kisebb lábasba. Jó, de Manucska, tudod, tulajdonképpen arra is gondoltam, hogy ha már... Tulajdonképpen arra gondoltál, mazsola, hogy ha már itt vagy, akár itthon is megehetnéd. Úgy van, úgyhogy nagyon-nagyon szeretném már megkóstolni. Persze, ilyen sárosan, füligagyadgosan. Be sem
sem engedhetem a házba. Megany. De Manócska. Nem. De tudod, ha már úgyis itt vagyok, Manócska, tudod, tulajdonképpen, akkor akár meg is fürödhetnél, mazsola, nagyon piszkos vagy. Hát, végül is van elég meleg víz. Na gyere, mazsola, ugorj be a dézsába. Na, akkor én haza is repülök. Jó fürdés, mazsola. Ó, szegény Manó barátom, lesz dolga, mielőtt mazsolát letakarítja. Manócska, valaki kopogtatott. Gyere, nézzük meg, de óvatosan. Tiszta sarat csinálsz itt a szobában. Ki az? Szervusz, Fülöpke. Szervusz, Fülöp. Te mit keresel itt? Hát, szia, mazsola, te itthon vagy. Én azt hittem, hogy itt vagy az erdőben, és arra gondoltam, hogy ha már nem vagy itthon, tulajdonképpen akkor megenném a maradék barátfülét, csak hogy ne menjen tönkre. Barátfülét? Arra itt vagyok én! Mazsola, előtte megfürdesz, de ne aggódj, Fülöpke, jut még neked is a barátfüléből. Köszönöm. Na jó, de ne közelíts az edényhez, Fülöpke! Mazsola, ugorj már a dézsába! Kicsit megszabolom! Hagyd mossam le rólad ezt a sok ragacsot. De jó, egy Manócska. Ne ficámolj már annyit. De nagyon jó. Mazsola, tiszta víz lesz a szoba. Jó, most már úgy látom, tiszta vagy. Meg is törölködhetsz. És Manócska, ha már ilyen tiszta lettem, és akkor, ha már ennyire meg, akkor le is ülhetünk egy, mert tudod, azt gondolom, hogy már biztosan kell mennem abba a sáros lyukba. Hát nem akarsz vaddisznó lenni, mazsolra. Azt gondolom, hogy jó, itthon nekem, Manócska, igazam van. Hát semmi kétség, de biztos, hogy nem akarsz már vadmalac lenni? Világjáró, erdőben lakni. Ahogy gondolom, jobb, ha itt maradok. Mert ugye, Fülöpkém, az ott annak ott a moziba, az a világjáró vaddisznó, az akármerre tud, az sohasem volt koszos, mindig tiszta maradt, könnyű volt neki. Sose kellett neki fürdeni. Úgy van. És Manócska, még az orromban mindig ragadt egy kis agya. Gyere, azon könnyen segíteni. Íbár sokkal jobb. Na gyere, Fülöpkém! Na gyertek, figyeljetek asztalhoz! Elosztok testvériesen, jó? Jó! Figyelj! Egyet neked, kártyát nekem! Mazsola! Ez nagyon csúnya dolog volt. Majd úgy látom, nekem kell szétosztani. De hát annyi barátfüle maradt még. Hívjuk meg Varjú apót is. Jó! Varjú bácsi! Varjú bácsi! Varjú bácsi! Ittatok? Hívtunk viszont. Nézd meg, mennyi barátfülénk van. Még neked is jut belőle. Gyere, foglalj helyet. Sok giliszta már úgy, és megölte a gyomromat. Egyet mazsolának, egyet harjúkomának, és a gyuszikának. Jó étvágyat kívánok. Köszönjük. Az nagyon jó lesz, Manócska. Ülök, hogy jó étvágyat neked is. Ne csámcsolod. Mindannyiatoknak, és persze nektek is, tapsoljuk meg!